tudományos célzattal mi a faszt csináljunk vele? Leveszem a vesztet. Ja igen, azt azért mutassuk meg, hogy így biztonságos. Tudja nélküle is. Akarod megemelni esetleg a lentkereket? Nem. Itt is csap rajta. Igen, egy csap az mindenhol van rajta. Egy 14-es csillagvillással, hogyha megörvendezted. Hát kéne hozni egy dobozkát neki, nem? Kevésbé szutkos. Az durva, hogy meddig forog az igény. Tekeredik. Ez olyan, mint amit te küldtél turbós videó. Van benne olyan 8-as, mint az állat. Azt nem lehet egy kis zsírra megoldani. És ez mi? Aha. És ez mi? Ezt nem tudjuk. Ez mi? Ezt meg az Oli se tudta. És ez mi? És az miért ilyen cső? Ez mi? Na ez mi? Ezt te fejtsd meg. Ez itt mi? Ez itt. Na, ide most kell valami, mert ebből tud, hogy folyni. Mit kifolyik az? Aha, ott vannak dolgok. Csak hol lehet a jövő, meg hol lehet a menő. Szerintem logikusan az, hogy a kicsi a nyomó, a nagy a visszatérő. Ez a kettő a visszatérő? Akkor ide csinálunk egy talpoidot. Na, talpoid. Két AN fitting, vagy hidraulika fittinget úgy ráhegesztjük, mint a büdösszel, és akkor csavarok segítségével rögzítjük. És ez mind bazd meg a szívósor. Anyád bazd meg. Öntési hibák gyönyörűen benne. Milyen öntési hibák, te hülye gyerek, fikázod ezt a mérnöki csodát. Nem öntés, ezt kireszelték egy tömbből. Bilet. Levesszük azt, amiről nem tudjuk, hogy miért van ott, de... Ez olyan nyomáscsökkentőnek tűnik, vagy nem tudom mi az. Vízlecsapató lesz. Tomi? Ne. Tomi, mit tesz? A fél szelepfederet már megcsináltam, mi van? Sok nincs már hátra, hogy tiszta legyen. Ja. De most annak valami Tök részletekben. De annak most miért kell tisztának lenni? Hát vidd el onnan azt a kupakot. Nem jó mond. Hát ez az. Na, mert ott van A kitámasztás. Várd ki a helyét a tárcában. Tényleg. Kapjál! Hogy? Neked annyira nem billen. Mondom, bazd meg. Hát jó az emelős, hogy... Tomi! Pazarold! van egy egész szatyorral. Ezt kaptuk. Ezt tesztelni kell. Tesztelni kell? Jó. Ez olajra jó, alkoholra nem. Akkor ne igyak benne? Hát ne. És nincsen valós jogos, mert mindkét oldalban van recézve vesz. Fonákos pofont lehet. Olyan csattant, hogy mindjárt lehajol. Azaz. Érdekített. Akkor her pleasure. Ilyen a színpad. Ez elfogyott, ezt már lefújkáltam. Jó, itt van a féktisztító is, ugye? Jó, az emzárolt zsírd, az meg ez nem szedi le. Tudod, mi kell ehhez? Lapos csavarózó. Spartliba az neki. Na, meghozta a dokumentációt. Megjött a... Hoztam dokumentációt. Te vagy a dokumentáció. Mi a kettébaszott málnás geci ez itt? Ezt már nézegettük mi is, hogy ez mi De a abban fasz. még nem néztük. Fordulatszemszabályzó. Fordulatszám szabályzó. Hogy micsoda? De az hogy a faszom vált? Hát, két voltás cső megy rá, az meg. Így nyomás felépít, elkezdi elzárni vagy a ezét, a karbit, vagy a gyújtást. De mit? Levegőt? Szerintem az üzemanyagot száll le fordulata, nem? Fuel cutter, bazd meg! Fuel cutter, érted? Mechanik fuel cutter. A pneumot centrifugális szabályzó forgattyús tengely maximális fordulatának határolásához. Akkor levegős. Erről nincs olyan szerinted ott, de szinte biztos, hogy a Igen, egy folyamatábra kéne a izéről, az olajzásról. Olajzás. Ott az olajpumpa, Így van. és ott van fölhajtva. És a vezérműtengelyről van meghajtva ez az egész szerintem. Így van, és akkor ott fölmegy bele a szűrőbe. Jó, oké. Az a lényeg, hogy innen szűrő, és akkor ott mehet a visszaja. Kedves Dezső, kérlek jegyzetelj. Amit neked kell intézned egy V-bandot a turbinához, Amúgy tényleg fölírom, mert elfelejtem be azon. de kilépő, belépő mindenhova intéző V-bandot, mert összeverlek. A vízpumpát biztos, hogy levesszük. Hogyne? Elektromos lesz. Ott van alul a kékbe. Most már tudom. Tamás, ön hogy állott azon a féltekén? Egyre Legalább már látszik, hogy mire lehet csavarni. Na, nem az üzemanyagot zárja el. Na, Folytószelepet zárja be. levegővel. Egy membránt fúj meg. Akkor azért plusz-minusz 200. Akkor egérvakoló. Azaz, igen. Mancs. És itt írja az állításnak, amely Egérvakoló? Elgérvakoló. Ja, pont egy egérvakoló ide. Ide megy rá. Kiváltani. Beszarás. Szóval levegő. Igen, tehát ő csinál magának lent
levegőt. Ja, és van ez membrán, és bezárja a folytószelepet. Hát igen, ez a plusz-minusz 200 így már azért már érthető. Hogy miért? Kis tartalom, mondtam, hogy egy ilyen párada csapató. Tényleg az. Viszont akkor benézzük szerintem az első város, ezt visszalapozom. Ja. Mert itt sem beszél egyébként ilyen lecsapató tartályról. Hát az lesz tényleg, lehet egy ilyen puffer tartály. Nem, most Azt tudja. nem azért, de fejemben van az űrmotor, basz meg. Ez azért Biztos? Sima részcső. Egy dövalt eszköz segítségével, nézd így, puty! Úgy, és akkor hát azért be kell hegeszni, be kell forrasztani, Még hogy... kell, hogy nyomás. Tehát, hogy ne szivárogjon a levegőbe, az meg. Ha fel van zárva a csap, akkor ott nem fog folyni semmi, Ja. szerintem. Ez lesz a turbó visszafolyó a karterba, ez legyen. Nem használjuk a... Ja nem, hát tényleg ez azért jobb. Igen. Hát, öcsém, előbb készít a turbósításhoz. Mondjuk átmérőben nem biztos, hogy az elég annak a turbónak, nem? Valószínűleg nem. Nem elég? Jó lesz az. Kindes. Nem most max kinyomja egy kicsit az olajat, hogy kifaszbánja, majd rátöltünk. Kifaszbány. Maximum kékkel. Akkor le kell remove-olni ezt, ugye? Most eszembe. A másikon, amit most mondtam, hogy van nálam, Igen. azon rajtam a gyári rendelbe, és az pont egy Y-ból jön ki. Azt az egész gecit elhozom úgy, ahogy van, azt majd csinálsz rá ezért. Ide? De az öntvény? Öntvény. Öntvény. Majd meg, vagy azt is meghegeztetsz. Bazd meg, ez nehéz. Faszomról beszélünk, amikor 600 kg benne a motor. Nem mindegy, van egy 100-as. Aha. A rozsdás az alumínium. Előfűt, get. Pont az olajba sikerült. Igen, Pont az olajsőbe sikerült vele borítani. Nem úszom meg ezt a szívósor leszerelést ma, azt gondolom. Dezső, fogd meg azt így. Csak az itt Ha ezt akarsz, megrántom, lemegy a szar, meglátom. szép 15 kg ez is amúgy. Na, ez egyértelműen innen szív. És pontosabban, nem, ugye itt jön föl. Basz, nem, fordítva megy. Zoltán, Igen, már folyamat ábrát akarunk látni. egy vizes blokkot megnéznénk. Jön, oké. Hűtő teteje, hűtő alja. A sucking rod lekapjuk? Hát én kíváncsi vagyok, ja. Aztán felöztetek. Igen, adja pajszert. Hozzá pajszert. Hozzá egy parszert. Jó. Érzem úgy, hogy le fogom baszni a kezem. Tiszta éles amúgy. Figyelj! Lehet, hogy némi takarítás rá fog férni. 2800 km alatt mész. Durva. Szívósor is egyébként egy laza 15 kg, csak mondom. Na most ezen gondolkodnom kell. Melyik részén vezess fel? Nem tudom. Szeretnéd, hogy Hozzá kell tegyem, szerintem ez konkrétan ilyen szétbaszont csavarhúzóból van. Még jó, hogy nem üt. Nem baj. Fully balanced pushrod. Ez annyira balancett, hogy... Azért ezek a öntési finomságok. Igen, azt néztem én is. Azt lehet, hogy egybeöntötték, és Szása átütötte egy saját szétbaszont csavarhúzóval. Lelökjük innen. Hallottam koppanni. Te néztél alá, hogy bazeg ez most ki? Hát olyan mélyre. Most akkor mi van? Én nem tudom. És én tudom, szerinted? Te mondtad, hogy szedjük szét. Szét van szedve? Na most? Az a sípó már benn van, hozd már még be a sípót, mert meg kell keresni. De sípó, Azt bárhol. Na nézzük. A kartergáz lecsapató, bazd. Menj a faszomba, ez hogy? Ez mi? Ez miért ez? Kinyitod a csapot. Ne hülye vagy. Ki kell nyitni a csapot. Ezek elegendő méretűek. Én arra gondoltam, hogy ebbe, még van húsa. Mi a kurva anyja ez? Hát ez a kartergáz lecsapat, vagy nem. Na viszont vezetve, basz meg. Igen, mert ott vákum alá helyezte a blockot. Hogyha nagyon kékel, akkor szerintem ki kell nyitni. Igen. Ha nagyon kékel. Az attól függ, hogy vizsgára megy, vagy sem. És még A vizsgáztatós setup. Így megportoljuk a kurva anyjába, meg úgy megportoljuk, és egy 76-os csövet ide fölfordítunk. Elég. Nem robban szét, hát ez anyagból van. Itt is egy víz, ott is egy víz. Ezek ilyen légtelenítők. Nézd Tudod, ki mit kell egyébként. oda? Radiátor légtelenítőbe kell tenni. Jó, akkor szerintem hát mi? Hát nézd, így megbökjük, így, nyiki, és akkor innen csinálunk mindenféle brekitet. Fuel rail. Igen. Lehet, hogy álmodok egy merészet, és leszarom az egészet.
pólón van Buy Me of Mercedes-Benz. Mivel fogjuk felcsavarozni, kedves Antal? Mindenféleképpen egy DeWalt szerszámgéppel. Hát azért jöttem, hogy megnézzem, hogy működik. Ez egy nagyon fasz a doboz. 901, bazd meg, hallod? Adok egy DeWalt eszközt, melyre ki lehet mondani. Parancsolj. Van az is. De nem én kaptam. Pornos szögből. Milyen De Várjam, az aksin is van bugyi? Nézd csak, van egy ilyen protektor rajta. aksin is, meg itt felül is. 340 Nm a meghúzója. Sőt, 40-nel lazít. Cukor egyébként. Igen. Örigé. Ez a G pontja. Repetázol? Nem. Te pusztusos az egész. Ja, faszolj. Ez tésztaszűrő konkrétan. Fúj, geci. Ezek kis kenyerek. Asfaltó elleni széntabletta után utolsó fosás. Traffic Film Remover. Érdekes neve van. Ó, színeződik. Aha. Tudja. Vakarva. De lemezzel kivakartam, tehát nem töröltem. Hát a stabilizátort el kell vennünk onnan. Ja. Vagy a váltót kell hátrébb vinni. Ha marad ez a váltó, akkor én nem... Akkor minek nem bántanak, akkor inkább a stabilizátort venném le a francba. Oda merek ám baszni ott a Carternak. Ja, persze. Akkor az a lényeg, előpuposnak szereljük össze, ugye? Hát az biztos. Kézzel nem... Figyelj, minél nehezebb, annál erősebb, nem? 5 HP 30. Nem tudom, mennyire akarok automatát. Úgyhogy jó DCT-t én is sokkal jobban élnék. Ez a menő dolog nem lenne. Szerintem az most már több 1000 euró. Akkor levetted. Váltó ötleted. Neked van-e? Hogyha nem az automatát akarnánk használni. Nézzünk teherautóváltót? Ezen gondolkodtunk, hogy vagy teherautóváltó. A sajátját semmiképpen. Várjál, valami Nissan teherautót mi kidobtunk valamikor. Mekkora ez vajon? Ekkora bazd meg. Ikarus váltó. Na jó, hát az meg a sajátját is feltehetjük ezzel az erővel. Ford Transit váltó. Olajat mi se cserélnénk benne. Mások az igények, hogy hallom. Lehetőség. Jó. Vannak ezek a sprinterek, amik ilyen 3,5-esnek néznek ki, de 10 tonnát húznak. Mert 17. Jó, hát ez meg sem volt húzva. Ez még a gyárban része, egy börtöntöltelék rögtön össze. Nem kérdeztük. Nem voltunk ott. Azt hiszem ez is tele lesz. Gutymával és fitymával. Nem merem szétszedni. Jó, az majd kidolgozza magából. Keverecsegő? Na, és most nézzük, az Eltörik-e az Öntvény című játékot. Ez beteg. Beleraktad az 1970-ben. Ez beteg, basz meg. Jó, mondjuk kiszedte a menetet is egy kicsit. A kóc mindent megold. Ezek itt. Az is hát, hogy vissza tud vezetni a kurva anyjába. Hát akkor dugozzuk már le a faszomba. Minek? Hát Carter, ez hagyj jöjjön itt kifele. Motorállapot jelző csap. Na. Leeső darabjait ne szord a motorba, hanem muszáj. Ki akarom takarítani ezt az olajsarat belőle. Ja, meg még egy dolog, amit nagyon szeretnék levarázsolni róla. Ez. Ehhez ilyen special kulcs kell. Akarom látni is. Ott fog átjönni a spén így a szemedben a napásból. Átadjuk? Megállom, várjad az meg. Így jó? Basszeg nagyobb menet volt a gyárba. Ez bazzeg, ez simán kijön.
Egy autóról nem jön, ez így lesz soha. Milyen súlya van? Nem vész. 5 kiló. Szerintem egy Suzuki földtengely körülbelül ilyen súlyú. Ezt itt le lehet kutolni, és ebből csináljunk egy 5 PK-s szíjat. Csak ezt most megint megértetni bazd egy esztergályossal. Melegedik, nézd. Valahogy nincs előttem bazdmeg, amikor ezt szentírozzák. Hát félrétted, olyan részegen félszem, hogy csávod esik, neki esik a fúróval. Sasha, bőkjed bele a 16-os fúrót az egyes sonkába. Nem jó. Fúrja még egyet. A 2-es sonkába csak a 12-es megy bele, Sasha. Nem akarlak bántani. Igen? Pláne a videóban. Vedd föl, vedd föl, Nálam a haverja vagyok, csak mondom. De Geri, minek szedjem szét ennél jobban? Akkor mindent venni kell. Arról szól a történet, amit nem lehet kapni. hogy a Zsolt Figyelj, a motor szétakarít, és nem fogja szétszedni. Nem, hát még. Jó. De miért szedném szét? Nézd a döbbenetet az arcomon, az a... Az életében nem volt, nem lesz. Szerintem tisztább lesz így, Így, mint gyárba. Mint a gyárban. A döngött padon rakták össze a szélmotorokat, bazdmeg. Vidéki gyerekként én ezt másképp képzeltem el. Azt mondom, milyen váltó kell rá? Hát nem arról volt szó, hogy a bodegában van váltó. És hát az a biturbo 4.4 vagy 4 liter V8-on volt, és hogy valami 800 Nm tudott gyárilag? Vagy? Én nem tudom, de ez többet automata. De mi az a baj? Itt a számok, hogyha 800 Newton. Ha ez csak működni fog, nem, ha ez működni fog 1000 Newton lesz azonnal. Szerintem ez ilyen 8 tizedel lesz, ez nem viccelek. Ez figyelj. Nézd, egy ilyennek a váltó. Ilyennek kiveszik a váltót. Szerintem nem fogja kibírni semmi. A 110-20 lóerejével 400 Nm. Ezt akartam mondani, ezt nyomatékra építették, tehát vigyázz, mert ez direkt arra van kitalálva. Hát a vezérmű tengelyek optimalizálásában azt csinálták. Itt majd elfokoljuk. Ez azt a fő tengely. Adsz egy gázfröccsöt, leállítod, és az, amíg hazamész innen. Azzal a lendülettel, ami benne marad. Hát főleg úgy, hogy ezt ekkora kerékre tervezték. Az az energia mennyiség, amit betárol. Úgy. Szóval, hogy ott Akkor itt... tegyünk rá 2 váltót, és akkor elosztjuk a terhelést. Azon kívül, hogy döbbent arccal nézlek, tudok valamit csinálni amúgy, ha már Semmi. vagyok? Nézed, még döbbentebb. Figyelj, nem megy. Még döbbentebb van. Nekem ez tökéletesen alkalmas lesz erre a feladatra. Jó, és minél többet ejtsél be. Figyelj, Ha lehet. ha bedarálja, azt kiköpi. De ez fölszívja a vizet, ha benne lesz, és nem fog rozsdásod. Így, na, ennyi. Bőr, bazd meg, nem is a bőr. Igen. Hú, de várjál, megnéztétek már az éba autós boltba, hogy lehet-e hozzá-venni? Igen, a Onyxból megrendeltük. Gerés, nem azért, de egy csomó itt maradt. Most nem rossz bú. Azért vágod, hogy mekkora kés van nálam, szóval óvatosan beszélgessé. Mondanám, hogy Szépen gyorsan beszélj futok, de velem. nem akarlak átbaszni. Várjál, itt ennél is van előpupos, meg hátulpupos, mert érted, van két. Tényleg, röhögsz, de tényleg. Át lehet fordítani a Kartert is, meg a pickupot is. Át kell rakni a pickupot, átfordítul a kartert, ez kész. Ugye attól függ, hogy E30-ba vagy E34-be rakod. Én azt akartam mondani, igen, hogy előpupos, hátulpupos. Elégedett vagy a tisztasági szinttel? Én? A Mr. V8 Junior. Nem. Jaj! Jó a... Ezzel a gyertyahézaggal szerintem sokáig nem ment volna a gép. Nitrót neki. Na, faszomat, mindenek nitrót, bazd meg. Menjél arrébb. Oda néz, milyen dolgokat csinálod. Nem, víz. Dögöttőgyűrű. Nem a víz, amiben... Már nagyon bátran tekered, bazd meg, elsőre nem így tekertük Most el. még. Bűrőnék meg legalább, hogy kihúzná a perseit. Innen jön az a recsegő. Ez nem recsegés. Mint egy régi szekrény, bazdmeg, amit nyitogatsz. De, biztos. Most vagyok sikított is valami. Sikított is valami. Szerintem ez eldolgozza ezeket egyébként. Persze. Hát ezzel nem múljon már. Figyelj, kis hibával a mosógép is most, nem? Igen. A zongora is szó, hogyha nincs behangolva. Igaz, nem jól, de szerintem... Akkor ezen túl léptünk ezen a problémán, hogy sikít a motor. Majd sikítani fog ez más miatt. Ez a baj. Mivel Esztergom alkatrészekből áll. Ez a színe alapján. Nincsen bezsírozva. Radiátor vízhűtőnek? 3 soros. És akkor fűtés. Az mennyire menő lenne, geci. Meg a medencet tisztító.
föl... A csomagtartóba. Cső? Milyen medenceszűrő. Csomagtartó kivágva. Öntött vas radiátor. Ő ez a homokszűrő. Medence vízforgató. És egy ilyen elszívó ventilátor hűtené a radiátort. Ezért beépítünk egy invertert. És 3 fázisú legyen minden benne. Bebaszunk egy grundfost neki. Isten igazából a olajzó rendszerében is kéne egy homokszűrő. Azt mondja, hogy... Kicsit jobb, mint a víztechnikai boltból autót építeni. Készen, eddig megy vele? Megy ez tovább. Hát sokkal tovább nem fog. Igen, azt érzem is, hogy agresszív rajta a kúp. Kilőni nem fogja. Nem néz ki túl esztétikusan. Elmenjünk a vaslapé. Az a Szabik közelébe van. Hát csak azt hittem, hogy a Szabikot azért említett, hogy valami ötlete volna neki esetleg az váltó ügyben. Bár neki biztos van, csak lot of money. Rárakjuk a Samsung, azt bejáratjuk. Bejáratjuk a Samsung azt. Sőt, akkor már lehet, hogy vehetnénk csőt is. Ugye? Hát úgy ide például lehetne talpakat, nem tudom. Meg ugye itt ki kell találjuk, hogy lesz ebből olajszűrő. Hát ez nem lesz durva. Fitting és ilyen kihelyezős megoldás. Jelen pillanatban szerintem most ennél a motornál azért nagyon jól jön egy Eszterga. 2-3 kilót még lehet, hogy érdemes lenne kifizetni érte, nem? Ha nem nagy, és itt átrendezve ide be lehetne tenni. Én ezt gondolózom. Hát most geci jól jönne az ilyen főtengely szítárcsát vizélni. Nem, az már olajpumpa tengelyes tudom. Akkor marad? Ide is. 10-es labból kivagdaljuk. Hegeszt csinál, rárak, bibő, mit tudom én. Jó, dugók benne. Alul dugó benne. Hát akkor a kartert nem tudjuk föltenni. Igen, de meg kell venni az Zimmelinget. Figyelj! Szeretném bemutatni a Bentley IKEA-s kipufogó rendszerét. Nézd csak, tap! Nem útszélre van ezt az oszlop? Nem, ez gázcsőből van. Honnan? Hát itt a kipufogó rendszer maga! De látod, ez meg van gyökölve gyárilag. 6 hengeres ez a bánat. Nem, milyen 6? Olyan a hengerfej, hogy nincs annyi lyuk. Nem, hát rajta van a gyári leömlő. Büszke leszel rám, hidd el. Ez a másik oldala a skálának. Azt csináljon rozsdamentesből, aki fél a rozsdától, nem? Hát ennyi. Biztos vagyok benne, hogy lennének építőjelegű ötleteid ehhez a projekthez, Részt nem? ebbe a projektbe, ha lehet. Hát át kéne haladjál hozzám, és akkor kéne ötleteket adni. Kéne egy kicsit brainstormingolni, nem gondolod? Mi az 5 HP 30 a váltó? Igen. Az nem jobbik fajta? Nem, 480 van valamelyik Bentleyben, 4 sebességes, azt tud megszekva alapból. De ilyen tudsz kapcsolgatni kapcsolóval szerintem. Parasztmódba tudsz. Szolenoidok van benne. És ezt ki tudod vezérelni. De csak kapcsoló fele. 1-es, 2-es, 3-as, 4-es, nem tudom hány kapcsoló van. Hagyjuk azt az automatát? Mit fog tudni, mit fog szólni a Bandler? Konverter fog felrobbanni szerintem. Nem, ez a kérdés. Mert váserő, lehet a sztálja, ott a tiltása nagy motornak, ez nem lesz jó. Engedjük el? Engedd el, mert... Jó, ennyi, oké. Na várj, nem menj sehova. Na de akkor mit rakjunk rá? Yamaha váltó van nálad. Valami teherautóváltóból indul? Nem, sima díszelváltó. Fogja bírni. Fog bírni. 400 Newton szívóban gyárilag az A 100 lóerő. Lesz belőle szerintem több mint 8. váltó. Basszunk föl egy sima dízelváltót? Igen. Gecibe? Szinkron nem megy, de ezt szoktak tönkretenni driftre, mert nem jól meg kell kuplunk, nem emel ki teljesen, és így zakra az a Figyelj, szinkron. itt meg igazából igazad van, berakod harmadikba, azt mész fel. Hányszor látod felrobbant belső gyári 30 T-váltó? Hát azt nem nagyon lesz. Szinkron gyűrű, de 3 ezernél lesz, mi ez neki? 8 ezer az nem bír. És azt tudod miért jó még? Mert kurva hosszú diffi van rajta gyárilag, mert valami kettő, nem tudom. Olcsóbb megoldás nincs. Ennyi a kis farmja.
automata injektorral. Visszajöttünk a tanulmányi körútról. Arról visszaérkeztünk, igen. A konklúzió az lett, nem lesz cooler. Igen. Legalábbis most nem lesz cooler. Injektort úgy tűnik, hogy kapunk a Gergely Sanyitól, váltó kérdésben pedig úgy döntöttünk, hogy dízelváltó lesz a csapás irány. Az úgynevezett titálszinkronos, ami nem titálszinkronos. Elmondom neked, hogyha csinálunk egy ilyen 2 centis adaptert, akkor már kevésbé parázok a lentkerék kérdésen is. Aki még nem látott ilyen adapterplétet, az itt jobbra majd be lesz szúrva egy kép, hogy néz ki. Igen, tehát itt valószínűleg, ha most ez sikerül itt összehoznunk, amit kitaláltunk, kiterveztünk, akkor még egy dolgot lehet, hogy meg fogok csinálni. Ki fogom órázni a főtengely végén a dolgot, hogy az pontos-e. You know what I mean, bro? Nem érzed a precizitást? A Szabikkal fogunk csináltatni valami 240-es kuplungot, ezt egy tárcsa nem viszi el. Ezt nem fogja elvinni egy tárcsa. BMW fogaskoszorú fog kelleni, egy BMW önindítóval. Az önindítónak itt el kell férjen. Ha nem fér el, akkor megbaszódunk. Figyelj, a V8-nak viszont nagyobb lendítője van, és nagyobb harangja. Vagy olyan setupot kell összeraknunk, hogy hátul az önindító. Azt hiszem az LS-nek van olyanja. Nem azon aggódok én, hogy itt ki kell vágnom 2 centit itt a blokkból. Ha kell, akkor én ezt itt kicsapom így. Ja. Abból nem csinálok, nem egy cseppig se, egy percig se ügyet. Vagy elő lesz egy fogaskoszor, és azt fogja önindítózni. Meg belökjük. Nem tudom. Ez nem a mazsolati feladat. Na most. Nézd, ez így, oda se. Úgy csavarra tökéletesen rálátunk. És ő belőle is. Kiváló gondolat, nem? Az már úgy, és akkor fölül csinálunk egy úgynevezett nadrágidomot. Ugye ez is jó ide, meg ez is jó ide. Mert az ugye rajtságoség lenne, hogyha nem kéne ez összerakodni. Hengerfejtőmítés is így lesz? Hát valószínűleg. Hát figyelj, ha úgy alakul, akkor hasonlóképp kívánok eljárni. Itt a kesztyűbe az és én koszolom a kezemet. Hamarosan a tuningáruház.hu-n is kapható, ugye? A billet ziltalt. Mintha most jött volna a gyárból, mert onnan jött. Magam vagyok a gyára. Ez is megjött. Ebből se sok volt. Egy darab. Az oroszok annyira nem követték a nem tudom milyen szabványt, de ez semmilyen szabvány. Bele, úgy, és akkor... És most ide photoshopolom, hogy fog állni a tóraból. Nézd! Vagy ide. Ez CO-val tökéletes. Ez nagyon jó lesz. Nov installing the Russian simmering, you know. Igen. After this, cleaning everything. Make some noise. Make some... Nem tudom, ráhegesszem. De hogy hegez? Minek? Még egyszer lehet, hogy jól jön onnan venni kemjelet, te. Hát ott fogjuk levenni a vezérlőtengelyjelet. Tudod, mit fogunk csinálni? Csinálunk egy ilyen nyong. Aha. Na, vezérlőtengellyel. Tessék, készen van. Miért nincs jel? Mert mutattam már a nagyon fancy kínai tollat. Ja, igen, ez jó. Rendeltem én is, és sose jött meg, úgyhogy elfelejtkeztem róla. Rá kell tekercselni. Mi az, azt azért mondd el? Hát tömítőpaszta. Chemistry Pro Gasket nevezetű motortömítőpaszta, amelyet most fogunk először kipróbálni, ever. El kell nyomni oldalra. Ezt még szoknom kell. Hát ezt azért be kéne azonosítani, hogy mivel lophatták ezt. Hát ilyen külső olajpumpa szokott valami. Igen, az volt nagyon régi Fordokon is, meg a Hemin azon nagyon sokáig, sőt azon még most is. Tényleg? Aha.
Van tömeg. Na? Igen, de ez a dugattyú mérethez, meg a hajtókar mérethez egy kicsit túlzásba vitték szerintem. Hát figyelj, ez a hajtókar, én ezt elégnek látom. Szóval- Cső. Biztos, hogy elég. Amit tudunk erről, hogy 3009 a rev limit. Aha, gyárja. Ja, ezt akartam kérdezni, biztos, hogy nem forog sokat, úgyhogy Hát ne is azért forog tartom. tovább. Hát azért egy 5-ig csak el kéne, nem? Hát nem fog menni szerintem ekkora tömeggel. Nem? Ahhoz egy kicsit könnyíteni kéne mindenen. Mekkora löket hoz? Igen. Hát ez egy mondjuk egy hetet kilóg. Elfogyott. Ez meddig megy ez a szarba? Ez az. Hát ez egy ilyen 75, Hát akkor 100. 77 meg 17 mondjuk. 90, az meg 95. 95. Akkor Valóban nem fog Akkor forogni. valószínű, hogy négyzetes motor, mint a ladák, emlékszel? Óriás összerakás? Okoskodás. Okoskodás? A hivatengely, az elrendezés az nagyon hemis. Ha azt mondod, hogy inkább hemi, akkor mi elhisszük neked, hogy ez inkább hemi. Geci hosszú párca. És kurva vékony. Jó, hát ez a szereplőből nem is kell sok. Ez kézzel kivítom. Ez nem biztos, hogy még ezen a gyaltam a szeleprugon, hogy Igen, ez nem biztos, hogy... a turbós setupot nem biztos, hogy ki fogja bírni, mi? Igen. Ez kevés lesz neki. Lehet, hogy van ott nálam olyan rúg, amit ide bebírnál szerkeszteni és erősebb. Nézzük meg a még fullba nyit. Hidrotőke vagy Hidrotőke? Így kell hézagot állítani, tehát nézzük egy full nyitást valahol. Gyakorlatilag ha aláhézagolsz és kurva sokat nyerhetsz vele. Messze van a teljes összenyomástól. Még egy centit lehetne rajta nyomni. Nem meg görbe alapban. Valamelyik görbe de ez is. Olyan, mint a valahol, látod? Ez is. Aha, igen, meg van görbülve, az azért olyan. Viszont csinálni lehetne. Az a baj, hogy ezt majd elkezdjük szétszedni, abból tudod, mi lesz. Igen. Ja. Azt nem akar jó. Tehát azt mondod, hogy a pushrodokat nézzük át, vagy cseréljük ki, vagy nem Igen. tudom. Hát kiegyengetés lesz abból úgyis. Jó, hát ezt tudod, hogy fog történni egy kalapács segítségével. Olyat oda baszod De neki. olyat is lehet csinálni egyébként, mivel van hely, egyszerűen ráhúzni egy másikat, tehát a passzos csövet, amivel meg tudod merevíteni és ráhúzni. Picit odavarni és kész. Aha! Igen, mert Egy csak a két rottamentes vége. csövet ráhúzol, ami meg Mozgó tömegben ennek nincs jelentősége? de rugóval úgy is kezdeni kell valamit. Viszont ha gyorsan pörög föl, az úgy fog hajlani, mint a szél. Majd az utcai autókon is, ami vékony pálcás, és beleteszel egy nagyobb tengelyt, ami még nem igényel rugót, és ha nagyon jól veszi a lapot, akkor simán görbülnek a pálcák. Úgyhogy én már tengelyt úgy veszek egy autóba, hogy mindig rendelek hozzá a pálcát is. Vagy mérjünk meg egyet, milyen hosszú lehet. Annyi. Egyébként nagyjából annyi lesz az, sőt lehet, hogy rövidebb. Jó, na látod, ez azért volt jó, hogy most így jöttél, mert ezt simán úgy összeraktuk volna, így ez kapott volna egy bárt, mint a büdös szar. Hát mondjuk hamar észre is vettük volna. Igen, de hamar jöttek volna vagyok. Megkérdési a vezérműtengely ugye mennyire akar majd. Azt nézem, azért nagyot nem nyit. Nem. Hát azért tengelyt nem fogunk érteni vele. Hát egy kicsit át lehetne köszönni népességnek. Mert állított csavaros, tehát. Már beindult a fantázia. Szuromia simán leméri, és egy kisebb alapkörre ugyanezt az emelést megtartja, azt már Ha lehet agresszívebbet csinálni belőle. Szerintem a step 2. Stage 2. Igen. Stage 2. Stage 2. Jó, tehát akkor az a lényeg, pushrod, szeleprugó. Elkezdte az elfokolás lehetőségét hozzak. 35, 36, 37, 38, 39, 40, 52. Na, 3. 6,9. 7 fok. Akkor program. 106 lenne a szívócenterlány, és 110 a kipucoló. Ezt lefordítva, mert ehhez én már abszolút nem értek. Hát, hogy képes lenne forogni többet. Mert egy 99-es centerline-nal nyilván tud forogni vagy 4000-et a motor. A fejébe emeljük a centerline-t, akkor tud tovább forogni. Egy foggal annyit tesszük. De hozom a fokolótársát, aztán kimérjük. Világhírű lesz ez a motor. Szilmotort fokol a doki. Ekkora őrült overrap, ez kívánja nagyon a turbót.
Igen. Ez annyira hosszú lesz, hogy én utólagos engedelmeddel egy picit utána nézegettem, minek van ilyenje, hát semmilyennek. Semminek. Semminek. A dízel Cummins-nak van viszonylag hosszú, azt hiszem ilyen 11 incses. Aha, de a forma is olyan. Az most nekünk tök mindegy, nem? Hát nem éppen. Ez a gömbméret elég fontos, meg az is. Meg ezt itt már eléggé elnyírogatta. Ez alatt a 2500 kilométer. Nem én Akkor voltam. meg kell merevíteni. Vagy meg kell merevíteni. Ez kész. Vagy ez lett volna a másik egy opció, azt mondtad, hogy húzzunk rá egy csövet. Ez pont nem jó hozzá. Nem az. Hát majd valamit keresünk. Igen? Hát, itt a lényeg, hogy középen ne gördüljön meg, mert arcokat elhajlani. Aha. Na, nézd csak, ezt így összekutyináztam. Ez a pont a kipufogó oldal. Előkészültél a Aha, kincses dobozzal. Pont miért? ennyire jó vele, csak ebből nincs annyi. Jaj, figyeld már segédrugóját, beszarok. De jó. Az a rezgéscsillapító, és itt van a középső oldalán. Aha. De ez a megoldás működhetne akár ebben is. Csak hát nyilván ezt te tudod, hogy melyik a milyen. Ez színre például ez olyan. 9, 10, 11. Igen, az. Igen. Isten, az very big. És tripla. három. És Igen. tripla. Jó, ez nem nyert. A dugattyú nincs ekkora, bassz meg! Hát ez a Helminek talán a... Mindjárt megnézem a Büdös kurva istenit. 2,424. 61. És fél. Azt a kurva gaz. Azon már betalál a levegőt, vagy ki. Ez is vastag. Bassz meg. Igen. És dupla az is. És ez gyenge volt, azért cseréltem ki. Gondolom már ilyen 4 számjegyű lóerőhöz. Persze. Ritkán csinálunk kevesebbet. Jelen esetben nem kell sokkal többet csinálni. Figyelj, már gondolkodik. Nem egy erős rugó. Le se tudja mérni, baszki. Ez a gyári? Igen. Hát nem bántottuk meg a világot azért. Nem, mert még egy normális beszerelési magasságon se vagyunk. 120 kg. Tehát hidrotőkés motor az is ilyen 140-160-akat. Igen? Mérjük meg először azt, mert abból van annyi. Jó? Aha. Szerintem ez alapból is többet fog tudni. Sokkal. Többet fog a teljes nyitásnál is. Mindjárt ott vagyunk, de még a beszerelési magasság sehol nincs. Ha majdnem dupla olyan erős beszerelési magasságon, mint az Várja, full. még nem, nincs a végén. A szelepemelő pálcát elnézve, a szelep anyaga sem hiszem, hogy olyan lenne, ami ennyit kibírna. Az a másik rugó az jó lenne, hogy bele lehetne hézagolni. A hely az volt bőven. Az ennyi alá hézagolni. hogyne. Hát az jelentősen egy 50-essel. Hát igen. Viszont jóval több, mint a gyári. Te vagy a főnök. Így, hogy van, jó lenne. Ez a kipufogó oldalra. Ja. Szívót meg fogjuk azt Addig hézagoljuk, amíg össze lehet. Amúgy egy picivel hosszabb. Az nem baj nekünk, baj nekünk. Nem baj. Jó, akkor ez mondjuk megvan. A kipufogó oldalnak. És ezt meg berakni a szívó alá. Ja, Erős rugó a kipufogó oldalra, az tuti. Alátét Igen. nélkül. Alátét nélkül vagy alátéttel? alátét nélkül jó lesz, mert várja, mert ez a kipufó oldalon volt. Így van. Így van. Akkor azt ki fog kellni hézagolni az alját. Biztos, hogy ki kell hézagolnunk? Hát mérjük meg. Ó, 9,5 és még van helyünk is. bírja, van hely. És elmondom neked, hogy nézd meg, majdnem ugyanott van, mint ez. Igen. Aha, És majdnem ugyanott van, mint ez. Akkor 5 milli. de ezzel az erővel akkor a saját rugóját is Ezt akartam mondani. be lehet tenni. Csak kell adni neki egy 5 mm előfeszítést. Mindenhova. És akkor tudjuk, hogy kell 16 darab bármi. Ilyen korong vagy mi a fasz. Majd megvan, hogy még rugónak mennyi lehet a max nyitása. Viszont az van az adatlapokon,
hogy mikor össze van nyomva max nyitáson, hogy mennyi hézagnak kell maradnia. Ez most annál sokkal több, mint amennyit írnak a hézagnak. Fú, az táki-máki. Hatig 16 szalapes zillmotor, geci! Nagyon jó! Rá is kell írnunk róla, vagy 16V. 16V turbo. Tényleg. Nekem még van 2 nitropalack is. Ha nem akar felpörögni, akkor segítünk. Felfog. Na hát akkor fölállt a setup. Ó, hát ez kiváló setup lett. Én megmondom őszintén, én jobban örülök ennek a setupnak így, hogy így ilyen nagyon viccesbe tudjuk összerakni, mert ez így nem lesz annyira motorsportos, cserébe táki-máki. És akkor az ezt következő részbe pedig nagyon meg fogunk éhezni. See you soon!